Úr! Csapjad, tesó! Szétkurod a vádat, haver! Ó! Ez most jó is! Csapjál már még rá! Taposd már vissza, hallod? Taposd már vissza! Nem baj. Várjál, megfogom így. Mi van idióták? Most nincs Figyeld haza. már, mit csinálj! Figyeld a lábam! Na jó. Csapja tovább, menjen! De figyelj, már most a tárcsa hajlott el. Nem baj. Van otthon. Már ez már szerintem nem kell. Nem. Cső, haver! Mi van itt? Várjál, ez. Nézd a lábát! Miből van ez? Az drony. Mit adjak be amúgy? Ezzel bármi. Hallod? Hallod, bement a minibe, elhúzta a szaltót, utána jött egy ilyen. Ez hülye geci. Ez buzi. Utána meg a működborult a falon, túlborult neki, azt derékítettek. Mi a véleményed a kerekedről, Rajmi? Este tárkult befőzni. Most fejlet van benzi vagy? Már Volt. fejlet rakod. Már visszaszed, vissza. De jó. Kamerázom már megint. Mi aludtál? Szét kockáson aludva a fejed. Tiszta? Tiszta a lakás? Tiszta? Tiszta? Valaki biztos vár, kérdeznek ki. Nagy ötszik. Nem tudom. Úgy húzom 360,